község polgármestere. Az iskolai étkezőben járunk, nagyon jó hírt hoztam, remélem mindenki fog neki örülni. Teljes járólapozás, csere, illetve felújítás történt a közlekedő folyosón, az előtérnél és az étkező résznél, valamint az egész éttermi rész, étkező rész, vizes blokkok felújításra, festésre kerültek. Fontos elmondani, hogy önerős beruházás, ebből is látszik, hogy a kevésből is lehet egy picikét produkálni, illetve nagyon nagy köszönet a Kft. Dolgozóinak, akik ezt az egész munkát magukra vállalták és megoldották. Reméljük, hogy a gyerekek is nagy örömmel fogják birtokba venni az új étkezőt. Jó egészséget kívánok a tanévkezdéshez!